Sziasztok! Egy ideje küzdök már azzal, hogy a dinamikus személyiség modellt hogyan is validáltassam, illetve hogyan mutassam be, akár a ti számotokra, akár az asztrológusi közösség számára. Eljutottam arra a pontra, amikor azt hiszem megtaláltam a megoldást, hiszen amit nagyon sokan nem akarnak elfogadni, ugye az a negatív oldal, amit igyekszenek eltitkolni a világ elől. Hol van lehetőség arra, hogy ez a kép előre jöjjön, ugye a büntetés végrehajtásban. Így kerestem olyan képleteket, illetve nem is kerestem, hanem a helyzet az, hogy a tanulás folyamán, mert ugye mondtam, hogy szóbeli vizsgára készülök, úgy döntöttem, hogy egy picikét pihenni fogok, és a videószolgáltató adott számomra ugye egy dokumentumfilmet, amire figyelmes lettem, megnéztem, és utána egyből érkeztek a gondolatok, hogy itt bizony valóban egy olyan folyamatról van szó, amelyben be lehet bizonyítani a dinamikus személyiségmodellt, hiszen maga a bíróság bizonyítja be ezeket a negatív viselkedési mintákat, azaz a 2-es, illetve a 3-as halmazú viselkedési mintát. Ugyanakkor érdekes mód, ebben a dokumentumfilmben a bíróságon bejátszottak olyan részleteket is, amelyben ugye a pozitív oldala is, azaz az adó struktúrája is be volt mutatva a személynek, azaz az 1-es halmaz viselkedési mintája, illetve a 2-es, 3-as halmazú viselkedési mintája is. Mit tettem? Utána néztem, ránézek, mi az, ami ez ugye számomra esetlegesen a dinamikus személyiség modellben, vagy a jelenlegi munkában segítséget ad. Amit találtam és tapasztaltam, azt most meg fogom osztani veletek. Én magam is megdöbbentem egyébként rajta, hogy ez mennyire látszódik egyébként a képletben, úgyhogy nézzük is meg, hogy mit tapasztaltam, és hogy miért jutottam el végre most már arra a pontra, hogy maga, ha az igazságszolgáltatás bebizonyítja ezeket a dinamikus folyamatokat, a 2-es és a 3-as halmaz meglétét, akkor ezt nem lehet megkérdőjelezni. Nézzük meg ezeket a viselkedési mintákat. Kiről is lesz szó? Mackenzie Shirilláról van szó, akit ugye elítélt a bíróság, az amerikai bíróság, és erről készült ugye egy dokumentumfilm. Nézzük, a Wikipédia milyen információkat tesz közzé ezzel kapcsolatban. Amit lehet látni egyébként, nem csak a dokumentumfilmről, hanem mondjuk például a Wikipédián, hogy Dominic Russo és Devion Flanagan meggyilkolása 2022. július 31-én történt, amikor Mackenzie Shirilla szándékosan egy téglafalnak csapódott járművel az ohiói Strongsville-ben 2 utast megölve, barátját, Dominic Russot, és annak barátját, Devion Flanagant. Na most a dokumentumfilm ugye ezeket a részleteket mutatja be, hogy hogyan jutottak el arra a feltételezésről, hogy balesetből gyilkosság vágya alakult meg. Itt bemutatták a hölgy személyiségét, viselkedési mintáját, ki milyennek látta, illetve, hogy mi az, amit nem láttak az emberek, és erre hivatkozva indult el ugye a vádnak a megléte. Na most biztos vagyok abban, hogy amit bemutattak a dokumentumfilmben, az csak egy részlet, és nem ez alapján történt ugye maga az ítélet, tehát sok-sok bizonyítéknak kell ilyenkor elhangzódnia, hogy ugye egy ítélet megszülethessen, főleg ugye egy ilyen emberölés szempontjából lefolytatott bírósági büntetőeljárásban. És mi az, ami feltűnt? Ugye volt az a nézőpont, amikor ugye egy nagyon gondoskodó, érzelmi biztonságot adó személyiségnek mutatták be, aki ugye szeretetben a családjával él, és volt a másik oldal, amelyben ugye egy
bántalmazó, erőszakos személynek mutatták be. Mi a valóság? Ugye, aki követi a munkásságomat, az pontosan tudja, hogy a dinamikus személyiség modell 4 darab halmazt különít el, a True Lilith, True Éva, érzelmi tengely vonatkoztatásában, és egy viselkedési mintát akkor azonosítunk be, hogyha mind a 4 halmaz viselkedési mintájából tudunk részleteket táplálni. És ezt magát ugye a hol határozza meg, azaz, hogy mely házhelyzetben nyilvánul meg. Sirilla esetében sem tudom a pontos születési idő órapercet, azonban ugye, ahogy bemutattam már szintén az előző videókban, az AC pontosítás empirikusan is létrehozható, nem kellenek életesemények hozzá. De amit utólagosan láttam egy bepontosított AC-vel és egy bepontosított ugye, esemény időpontjával egy érdekes információt látok, amit szeretnék megosztani veletek is. Miért mondom azt, hogy az érzelmi intelligencia, az érzelmi feldolgozás és az érzelmi tengely, mint asztrológiai fogalom miért fontos, és hogy az asztrológusoknak miért fontos ezzel foglalkozni. Hogy most a biológiai összekapcsoltság, illetve a pszichodinamikus összekapcsoltság indokolt, nem indokolt, ezt nem az asztrológiának a feladata eldönteni. A lényege az, hogy most jelenleg a kutatások alapján a pszichodinamikai összefüggések és az asztrológiai képlet között nagyon szoros összefüggések tapasztalhatók. A viselkedési minták bizony pszichológiailag pont azokat a mintákat hozzák, és a nap-hold ciklusidő az igenis biológiailag összhangban van a nyugati asztrológia Placidus rendszer, Tropikál rendszerében, amelyben ugye a True Lilith, True Éva tengely értelmezve van, és megfelelően van értelmezve a dinamikus személyiségmodell által, az R-mátrix által, amelyet egy ideje próbálok bemutatni több embernek, hogy lássák, hogy az érzelmi intelligencia, a viselkedési minta, az asztrológiai összefüggések, azok bizony léteznek, és az életünket befolyásolják, a viselkedési mintánkat befolyásolják. Nem a csillagállások, hanem azok a biológiai ciklusok, amelyeket megfigyelünk, és amelyet leképezünk asztrológiailag, és amely között párhuzamot tudunk vonni. Fontos és kihangsúlyozom most is, hogy a szabad akarat létezik. A szabad akarat által abban a dinamikai pillanatban, amiben vagyunk, és érzelmi döntéshozatalban vagyunk, szabad akaratunkból dönthetünk úgy is, hogy nem ösztönösen reagálunk, és szabad akaratunkból dönthetünk úgy is, hogy tudatosan reagálunk abban a helyzetben. Mi történt ebben a 2022-es időpontban, július 31-e időpontban, mit látunk Szirilla esetében a képletben, és mik azok a folyamatok, amelyeket be tudunk pontosítani, és ki tudunk mondani, illetve a dinamikus személyiségmodell által, amely jelenleg ugye a negatív aspektusokat abszolút bemutatta ebben az állapotban, lássuk meg azt, hogy milyen összefüggések vannak a halmazok között. Mackenzie Szirilla esetében az AC pontosítást, mi is történik ugye az AC pontosítás után, ugye a bináris kapcsolat feltárása megtörténik, majd az aktív háló összerakása, a sorolós láncolt struktúra összekapcsolása, majd pedig a célfüggvény felírása, és ez alapján egy időablak határozható meg. Szirilla esetében a következőt látjuk, mégpedig azt látjuk, hogy összeraktam 0 órától 0 óráig az aktuális dinamikai állásokat, hogy abban az idő pillanatban
éppen hol álltak a bolygók, majd pedig 1 fokos orbiszon belül kerestem álló csillagokat, amelyek a gráf hálója, az idő ablak, a sziderikus idő kiszámíthatóvá válik. Na most beadtam ugye a mesterséges intelligenciának ezeket az adatokat a már meglévő képletek alapján, és kértem, hogy számítsa ki, mi az az időablak, mi az a sziderikus idő, amely felírható Cyrilla McKenzie esetében. A következőt látjuk, miután ugye a megfelelő függvényeket beadtam számára. Hát ugye azért küzdeni kell néha vele, ugye mondtam, hogy néha halucinál, nem a megfelelő adatokat adja, de a lényeg az, hogy egy nagyon jól struktúrált adatmennyiséget lehetett beadni. Jelenleg Cyrilla McKenzie esetében 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 közös pont volt, amelyben ugye az időablakot meg lehetett határozni. Volt benne gyors mozgású, illetve volt benne lassú mozgású állás is, illetve a North Node, a True Lilith tekintetében is, illetve a nappal is volt szoros 1 fokon belül lévő orbisz állás, amellyel viszonylag ezt az időablakot, azaz a sziderikus idő meghatározást valóban pontosan lehet meghatározni. Viszont ennek még mindig van egy variációs ablaka, mint mondtam, 1-2 órás időintervallumot lehet ugye vélelmezni, és mivel a tudománynak a része, ugye ez a számítás is, én ezt az 1-2 órás vélelmezést fenntartom, azonban természetesen az élet események alapján, vagy az időintervallum alapján azért lehet pontosítani, és akkor itt lesz majd az a feltételezés, és fenntartom a továbbiakban is, hiszen tudományosan nem fogok tudni kimondani semmit sem addig, amíg az nem visszaigazolt, és valóban empirikusan több eset esetében a tudomány is elfogadja és visszaigazolja ugye ezeket a számításokat. Tehát nézzük azokat a közös pontokat, amik feltárhatóak ebben az esetben. Látva ugye magát ennek a szoros egyorbiszos összefüggésnek a következő összefoglalót adja. Először 6 óra és 8 óra közé teszi magát ezt az erős ablakot, azonban ugye itt még nem tudja azt, hogy helyileg hova kellene behelyezni, majd utána megadom neki az időpontot és a hely összefüggéseket, amely alapján a helyi idő szerint, ugye amerikai Strongsville, Ohio államban a következő pontosítási idő intervallumot határozza meg. 6 óra és 2 óra között egy erős kezdődő csúcs látható, 6 óra 30 és 7 óra 45 között, ez az egyetemes idő. A helyi idő szerint 2 óra 30 és 3 óra 45 között történik meg az optimális születési időablak. Jó, fontos egyébként, hogy a sziderikus idő meghatározásánál, illetve a helyi időszámítás meghatározásánál azért ugye vannak eltérések, és ebből szoktak egyébként félreértések lenni. Ugye tudnunk kell azt, hogy Amerika mely időzónába tartozik, illetve az Ohiói állam mely időzónába tartozik. Itt nálunk egyébként Magyarországon egy időzónába tartozunk, tehát hogy akkora eltérés nincsen, de az Amerikai Egyesült Államokban van. Számukra ez nem idegen, hogy az időzóna az nagyon is fontos tényező, ugye a radix képlet felállításában. Tehát a lényeg az, hogyha a helyi időt nézzük az Ohiói államban, akkor a bepontosodott időintervallum 2.30 és 3.45 közé tehető. Ugye itt mindig a platót nézzük, tehát nem a kezdődő csúcsot, hanem azt az állapotot, amikor már stabilan áll be, ugye az együttállás, és az időablak valóban stabilan áll fent az összes bináris gráf tekintetében.
így a mesterséges intelligencia 2004. augusztus 2 helyi idő szerint 2:30 és 3:45 közé teszi ugye ezt az időintervallumot, és ajánl egy legjobb pontot, a 3 órás időintervallumot. Ekkor a nap, a Mars és a Merkur a legerősebb ebben a szoros láncban, és teljesül az aktív 3 kapcsolat egy fokon belül. Ez egyébként azért fontos, mert maga a Mars és a Merkur nagyon gyors mozgású, és ugye a hálóban pontosabban meg fogják tudni határozni ugye ezeket az időintervallumokat. Miután a platót meghatároztuk, itt még azért kértem, hogy pontosítsuk ezeket az időintervallumokat, itt még jobban megerősíti a 3 órás idősávot, tehát, hogy ebben a tekintetben induljunk ki ebből az időpontból, hogy 3 óra, illetve azért tartsuk fent a 2:30 és a 3:45 helyi idő szerinti időpontokat. Nézzük a képletet. Tehát, hogyha 2024. augusztus 2-a hajnali 3 órára teszem ezt az időintervallumot, akkor mit látunk? Azt látjuk, hogy a Chiron a 8-as házban helyezkedik el, és az érzelmi tengely az 1-es, illetve a 7-es házba rakható bele. Hogy mit jelent ez? Először is ugye maga az érzelmi sérülés az a 8-as házból érkezik, belső motiváció, illetve közös energiaforrások tekintetében a hierarchikus rendszerben történnek a sérülések. Ez is elhangzik egyébként a dokumentumfilmben, hogy mi mindent engedtek meg Cyrilla McKenzie-nek, és hogy nem voltak következményei az eddigi tetteinek sem. Én ebben nem akarok belemenni, hogy a viselkedési mintái tekintetében, az érzelmi sérülései tekintetében, a skála rendszerben, a rendszerrel, a következetességgel kapcsolatban milyen sérülések érték, azonban analógiás szinten a 8-as ház, a közös energiaforrások, a belső motivációs folyamatokat tükrözi. Ebben a skála rendszer egyik oldalában ugye sérülésként túlbántalmazó vele a környezet, hogyha pedig adóstruktúrában történik a sérülés, akkor túl megengedő számára a környezet. Jó, tehát skála rendszerben ezeket az analógiákat kell látni, hogy nem csak egy hatalmas veszteségből alakulhat ki ugye sérülés, hanem hogyha túlzottan adó a környezet, akkor is sérülés alakulhat ki valakinek a személyiségében. És hogyha nem kapja meg a következetességet, ha nem kapja meg például a megfelelő határokat, akkor bizony felvehet olyan viselkedési mintákat, amellyel a környezet tekintetében elvevő struktúrát vesz fel, és olyan dolgokat enged meg magának, amelyet egyébként a társadalomnak nem szabad megengednie, és ugyan a belső kicsi környezetében, vagy az a kis folyamataiban ugye nem kapott határmeghúzásokat, így azt hiszi, hogy bármit megtehet és megúszhat. Hogy mi történt ebben a helyzetben? Már a bíróságon bemutatták ezeket az információkat, hogy a valóságban a szülei, a közössége hogyan lépett fel vele szemben. Ezt nem az én szubjektív látásmódom megítélni. Amit maga az asztrológia ki tud mondani, hogy a sérülés a 8-as házba tehető, ahol a belső motiváció, illetve a közös energia források tekintetében alakultak ki a sérülések, hogy ez most adó, vagy vevő, vagy milyen struktúrában jöhetett létre, azt a viselkedési mintákban látható minták mutatják, illetve, hogy mi az, amit be lehetett mutatni ugye a bíróságon.
Érzelmi tengely tekintetében az 1-es és a 7-es ház tekintetében alakulnak ki ugye a viselkedési minták. Az 1-es ház a True Lilith értékében ugye a vágytörekvéseket hozza, a True Éva tekintetében pedig a valóban megvalósult ösztönös és tudattalan viselkedési minták tárhatóak fel. Ebben az esetben ugye a vágy egyértelműen az, hogy érzelmi biztonság jöjjön létre, amelynek tekintetében ugye a személy olyan emberekhez kapcsolódik, akik ugye stabilak, rendszert hoznak, illetve egy olyan hierarchikus rendszert, akivel vagy ami által ő meg tudja érni az érzelmi biztonságát. Na most igen ám, ez egy vágy, egy belső folyamat, amely által a legtöbb ember a sérülései tekintetében ugye el tudja érni a vágytörekvéseit, de attól függően, hogy milyen viselkedési minták rögzültek az ő életében, és eddig milyen határokat húztak meg vele szemben, ettől függően ugye kapcsolódik azokhoz a személyekhez, akikhez akkor tud kapcsolódni, és akik ezeket a mintákat hozzák. Na most, hogyha skálarendszerben egy túl megengedő emberhez kapcsolódik ugye a személy, azaz Cyrilla McKenzie, akkor ugyanazokat a viselkedési mintákat fogja alkalmazni, amit az eddigi viselkedési mintáiban is tett, és ezáltal képes ugye önérvényesíteni önmagát. Na most szintén nem az én dolgom eldönteni, hogy mi az, ami történt ebben a helyzetben, amit az asztrológia megenged szubjektív dinamikai modell alapján, azt az 1-es, 2-es, 3-as és 4-es halmaz alapján tudja megtenni, ott is kell a rendszerben tudja vizsgálni ezeket a folyamatokat. Tehát ha a Chiron tekintetében skála rendszert mérünk, amelyben lehetett egy veszteség, és lehetett egy túlzó adó viselkedési minta, ebben kell mérlegelni az 1-es, 2-es, 3-as és a 4-es halmaz viselkedési mintáit. A dinamikus személyiségmodell tekintetében, hogyha a 4 halmazt vizsgáljuk, akkor ugye van az 1-es halmaz, az adó-adó struktúra, a 2-es halmaz, a pazarló struktúra, a 3-as halmaz, a bántalmazó struktúra, és a 4-es halmaz, ugye nem veszem ki a részemet, kiveszem a folyamatból az energiát, vagy nem adom bele az energiát a folyamatból, és ezért nem lépek bele ugye abba a dinamikus kapcsolódási folyamatba. Az 1-es halmaz tekintetében, amikor a True Lilith értéke és a True Éva értéke is pozitívan nyilvánul meg, ebben az esetben ugye azt látjuk, hogy egy True Lilith rák analógiában, egy 1-es házas rák analógiában a személynek az a célja, hogy az érzelmi folyamataiban az önérvényesítése, illetve a megnyilvánulása tekintetében egy érzelmileg aktív, biztonságos személynek lássák. Illetve, mivel az 1-es halmazról beszélünk, így ugye a 7-es házában lévő True Éva érték tekintetében a környezet, a hozzá kapcsolódó környezet valóban így is látja őt egy stabil, következetes rendszert alkotó személynek, aki az érzelmi folyamatait valóban létre is tudja hozni, és valóban megfelelően is tudja képviselni. Jó, ez az 1-es halmaz, amikor valaki valóban stabil, ezáltal képes az érzelmi folyamatait megfelelően képviselni, úgyhogy a környezet ezt hitelesnek ítélje meg. A 2-es halmaz tekintetében ugye az van, hogy a True Lilith értéke negatív, és a True Éva ugye pozitív értéken van, azaz ezek a pazarló működési folyamatok. Ebben az esetben ugye a True Éva a Bak 7-es házban nyilvánul meg, azaz a környezet ugye a személy a struktúra tekintetében rendszerező, strukturális megnyilvánulások jönnek,
amely alapján ugye az érzelmi biztonság nem tud kiépülni, nem is fog kiépülni. Ebben a helyzetben ugye, hogyha valaki már egy bíróság vagy egy büntető jog elé kerül, akkor nem fog tudni mit elérni, mert ott már nem lehetnek érzelmekről szól, ott már nincs arról szó, hogy valaki nem akarta, valaki éppen érzelmileg egy olyan állapotba került, amelyben nem jó érzelmi döntést hozott, vagy fizikálisan volt olyan állapotban, hogy nem hozhatott beszámítható döntést. Tehát vannak ilyen állapotok. A bíróság bizonyos keretek között ugye erre hivatkozva bizonyos büntetéseket nem is szab ki, de az az igazság, hogy ennyire már a bíróság sem lehet megengedő. Bizony vannak olyan helyzetek, főleg Amerikában, amikor egyre több tudatmódosító szer legálisan használható, hogy erre már nem lehet hivatkozni. Míg itthon nálunk Magyarországon ugye tiltott ez a szer, és ennek a használata tiltott, így erre még ugye lehet hivatkozni, hogyha valaki önhibáján kívül ugye egy ilyen készítménynek a hatása alá kerül, hogy nem tehetett róla. Viszont, hogyha valaki tudatosan vette be, akkor ott már tisztában kellett azzal lennie, hogy történhetnek olyan események, amelyeket ő nem fog tudni kontrollálni, és nem fog tudni megfelelően kezelni, hiszen a közösségi életnek az az egyik feltétele, hogy felelős vagyok önmagamért, és felelős vagyok a cselekvéseimért, amiket teszek, és az érzelmi folyamataimat megfelelően kezelem, hiszen már, amikor elkezd az ember szocializálódni, meg kell tanulnia ugye ezeket a folyamatokat. És abban nem szeretnék belemenni, hogy a társadalomnak hol van a prevenciós oktatási folyamata, hogy a társadalomnak hol vannak azok a határai, amit egyébként lehetővé kellene adnia. Minden államnak, törvényhozásnak megvan a maga szuverenitása, mit enged, mit nem enged a polgárai számára. Amerikában tudatmódosító készítményeket lehet fogyasztani, gondolom ennek a tudatában vannak, hogyha valaki használja, akkor milyen következményei vannak, kognitív viselkedési mintákban, az agyszerkezetben milyen folyamatok indulnak el, illetve az egészségügyi folyamataiban mik írhatók le. A biokémiai folyamatok, illetve a metabolikus folyamatok egyértelműen már meg vannak határozva. Egy felhozott POTS esetében mik ezek a folyamatok egyébként, amelyek láthatóak. Ha valaki nem tudja, mi az a POTS, ami egyébként a dokumentumfilmben elhangzott és felhozták a védelem szempontjából, egy poszturális ortosztatikus tahikardiai szindróma, amely esetében az autonóm idegrendszer és a vérnyomás és a pulzus szabályozás, illetve a bélmotilitás és a neurohormonális rendszer eleve instabil, és egyébként a THC ezen ront is. Anorexiás folyamatok is el tudnak indulni ebben az állapotban, tehát, hogy ebben az állapotban egy autonóm idegrendszer diszregulációja alakulhat ki, stb. A CB1 receptoron keresztül csökkenti a vérnyomást és növeli a pulzust, pszilocibin 5-HT2A receptoron keresztül módosítja a vaszkuláris tónust és a szívritmust. Erős szívdobogást, vérnyomásesést, gyengeség, étvágytalanságot és hányingert is kialakíthat, illetve a GI motilitás lassulását is elindítja. Na most eleve tudjuk egyébként azt, hogy maga a THC okozta tünetek, ugye szorongást, depersonalizációt, kontrollvesztés érzését és testképzavar felerősítő állapotokat idézhet elő. Magyarországon nem véletlen tiltják ugye ezeket a szereket, úgyhogy ezt így meghatározni, hogy ki mit enged, mit nem enged, ezt nem
az én tisztem meghatározni. A lényege az, hogy tudottak, hogy a THC maga milyen módosításokat hoz létre ugye az agyban, illetve a viselkedési mintákban, illetve ugye tudott az is, hogy az előbb említett ugye problémák hogyan erősítik fel ugye ezeket a folyamatokat. Jó, tehát a dokumentumfilmben elhangzott, hogy THC nyomai voltak csak kimutathatóak ugye a szervezetben, halucinogén gomba nem, illetve más esetleg kémiai anyag sem volt kimutatható a vérképben. Jó, azonban, mint mondtam, ez nem mentesít senkit sem az ügyben, hogy amit tett abban az állapotban, az érzelmi döntéshozatalában, mit döntött. És akkor most mutatom meg a képletbepontosítást, illetve a viselkedési mintának a feltárását nem sokára. Most viszont még átvesszük ugye a 3-as halmazú viselkedési mintát, amely alapján ugye a True Lilith értéke pozitív analógiába kerül, míg a True Éva értéke ugye negatív analógiában, ez az elvevő rendszer, amelyben ugye az ő önérvényesítése, megnyilvánulása van pozitív analógiában, viszont ehhez neki strukturálisan nem kell tennie semmit sem, hanem a környezet hozza létre ezeket a folyamatokat, ezeket a bizonyítási, strukturális, rendszerező folyamatokat, amelyben ő érzelmileg ugye ki tud teljesedni. Hogy ez az ő hibája, vagy nem az ő hibája, hogy most ő ezt kihasználja, nem használja ki. Én úgy gondolom, hogy a rendszer működik, a viselkedési minták felírhatóak. Egyértelmű, hogyha valaki be akarja bizonyítani azt, hogy ő bűnös ebben a helyzetben, akkor azokat a szubjektív információkat fogja előtérbe hozni, amely ugye a bűnösségét fogja bebizonyítani. Aki pedig ugye védeni szeretné őt, akkor ugye azokat a folyamatokat fogja szubjektíven felhozni, amelyek ugye az ő ártatlanságát fogják bebizonyítani. Így konkrétan a bíróság nem tud más tenni, mint a sok-sok szubjektív folyamatot összesíteni, és ebben a sok-sok szubjektív folyamatban, a teljességben meglátni azt, hogy ezek a folyamatok objektíven hova rakhatóak, és mik azok a mérvadó információk, amik mintaként létrehoznak ugye a viselkedési mintában egy állapotot, egy felmérést, illetve, hogy mi is történhetett ugye abban az időintervallumban. És nézzük meg a képletet. Jó, tehát a képlet alapján, a 3 órás képlet alapján azt látjuk, hogy egy ikrek aszcendense van, és ugye egy 8-as házas Keiron analógiát látunk. Hogyha bepontosítjuk, ugye a 2022. júli 31-i időintervallumra, itt most 2 óra 14 percet hozok, körülbelül egyébként 5 óra környékén történt maga a tragédia, de 2 óra 14-kor látok egy olyan folyamatot, amely egy érdekes információt ad számunkra. Hajnali 2 óra 14-kor mit látunk? Ugye ilyenkor egy asztrológus elkezdi ugye magukat, a szögeket nézi, mikor, melyik ház történt. Most a dinamikus személyiségmodell csak az érzelmi tengelyt vizsgálja, illetve az érzelmi döntéshozatalt vizsgálja, hogy abban a dinamikus időpillanatban milyen hatások érték, a belső folyamataiban mik figyelhetők meg, illetve a külső környezet tekintetében mik azok a folyamatok,
amik fixáltak és láthatóak az ő esetében. Amit látok, az egy érzelmi döntés, egy amigdalai, azonnali érzelmi döntés. Nem tudhatom, hogy mi történt akkor abban a dinamikai állapotban, amit látok, és ezt akkor most bemutatom nektek is, hogy amit látok 2 óra 14 perckor, hogy a True Lilith tengely tekintetében ugye 22 fok 27 percen van ugye a True Lilith érték. Ugye, hogyha ezt levetítem a True évad tekintetében, akkor azt látjuk, hogy a ösztönös viselkedési minta, illetve a viselkedési minta 22 fok 14 perc közelébe a Chironra fog ráérkezni ebben az időintervallumban. Azaz, feltételezhetően ebben az időintervallumban egy érzelmi sérülés következhetett be True évad tekintetében, amely az amigdalai döntéshozatalban vagy a prefrontális döntéshozatalban elindított, ugye egy viselkedési minta alapján egy gondolati kört, egy érzelmi folyamatot, amelyben Mackenzie Sirillának valahogy a belső érzelmi folyamatait, az önérvényesítését képviselnie kellett, és ahhoz, hogy az érzelmi egyensúlyát fent tudja tartani, illetve a környezethez alkalmazkodni tudjon, az érzelmi folyamatait kezelnie kellett. Na most, hogy ezt tudatosan tette, vagy ösztönösen kezdett el viselkedni, ez bizony függ attól, hogy az eddigi viselkedési mintái mit hoztak létre, mit határoztak meg. Amit asztrológusként ki tudok mondani, és ez már így látható a bepontosított képlettel, illetve a bepontosított időintervallummal, és fontos az, hogy a leggyorsabb érzelmi, biológiai ciklusfolyamatok bemutatásával, hogy ott bizony egy érzelmi sérülés történt. A videó elején elmondtam azt, hogy egy érzelmi sérülés tekintetében az ember dönthet tudatosan, dönthet ösztönösen, szabad akaratából, hogy ő akkor abban az időintervallumban a viselkedési mintái alapján, az eddigi viselkedési mintái alapján mit hoz létre, az tőle fog függeni. Persze a legtöbb esetben az emberek már a bevált viselkedési mintákat alkalmazzák, azokat a folyamatokat, amelyeket ismernek, nem fognak egy eltérő viselkedési mintát alkalmazni, de ez sem kimondható 100%-osan, hogy valaki ne alkalmazna egy olyan viselkedési mintát, amit eddig nem alkalmazott. Hiszen, hogyha találkozik egy pillanatnyi megállással, és az amigdalai döntéshozatal átkerül a prefrontális kéregbe egy tudatos döntéssel, akkor bizony ezek a folyamatok létre tudnak jönni, és egy eddigi viselkedési minta, egy tudatos viselkedési mintával felül tud íródni. Persze ugye az azonnali reakció és a prefrontális tudatos reakció között első alkalommal egy viszonylag hosszú időintervallum szokott ugye eltelni, de ettől függetlenül maga a tudományosan bebizonyított, hogy van felülírható új viselkedési minta, ami viszonylag lassabban is, de működik. A Harvard Egyetem egyébként kutatja ezeket a folyamatokat, és a tudattalan folyamatokat úgy vizsgálja, hogy a döntéshozatal között eltelt időt vizsgálja, és ugye az ösztönös viselkedési mintákat azért tudja ugye ezen információk alapján szűrni, mert hogy gyors reakcióval lehet
ösztönös tudattalan viselkedési mintákat mérni. Viszont, hogyha valaki már nagyon régóta tanulja ugye ezeket a viselkedési mintákat, így ugye egyre kevesebb idő fog eltelni, és valaki képes lesz egy tudatosan felvett mintát, egy ösztönösen felvett mintának az idejében alkalmazni. Érdemes lenne egyébként erre is teszteket csinálni, hogy vannak-e ilyen emberek, vannak-e már olyan tudatos emberek, akik tényleg képesek ugye egy tudatos viselkedési mintát úgy alkalmazni, minthogyha az ösztönös lenne. De most nem erről van szó, hanem ebben az esetben ugye egy negatív bántalmazás történt, ugye egy súlyos veszteség történt, 2 ember életét követelte meg ugye ez az érzelmi döntés, amelyben asztrológusként objektíven azt látjuk, hogy egy súlyos érzelmi sérülés következhetett be, amelynek okán valószínű egy ösztönös viselkedési minta indulhatott el, amelyben ugye Cyrilla McKenzie az eddigi viselkedési mintái alapján tette azt, amit tett. És ennél jobban én úgy gondolom, hogy nem lehet pontosabban beazonosítani egy aktuális dinamikai időpontot, tehát, hogy ha megnézzük objektíven ezt az állapotot, amelyben történt egy érzelmi sérülés, ösztönös viselkedési minta együttállás, pont ebben a 2 óra 14 perces időintervallumban, amikor a személynek volt ideje arra, hogy egészen 5 óráig átgondolja a cselekvéseit, átgondolja azt, hogy mit tesz abban az állapotban, és mégis az következik be, amelyben 2 embernek meg kell halnia, az nem egy pozitív visszajelzés, viszont azt érdemes elmondani, hogy szerintem senki nem tudja garantálni azt egy embernek, hogy ha belecsapódik a falba, akkor ő túl fogja élni azt az állapotot. Senki nem tudhatja előre, hogy életben marad-e. Igazából azt lehet kimondani, hogy ő nem tudta, hogy ő is túl fogja élni ezt az állapotot, és nem tudhatta garantálni ebben a döntéshozatalban, hogy ő ezt az érzelmi állapotot tovább fogja folytatni az életében, ami kimondható volt, hogy egy érzelmi sérülésben, egy ösztönös viselkedési mintában, amelyben valaki padhelyzetbe lesz beleállítva, azaz egy bántalmazó érzelmi környezetbe kerül bele, ott kialakulnak olyan viselkedési minták, amelyben ugye védekezés alakul ki, és a védekezés folyamán, amikor nem nagyon hozzák felelősségre ugye az embereket, vagy nincsenek következményei a tetteknek, és ráadásul még halucinogén szereknek is ki vannak téve az emberek, ott bizony kialakulnak ilyen folyamatok, amelyben az ember nem vállal felelősséget a tettéért. Nem hiszem, hogy emberölés volt a cél, azt viszont hiszem, hogy az érzelmi folyamatoknak a megszüntetése volt a célja. Az nem mondható ki objektíven, hogy ő ezt eltervezte, azt tervezte el, hogy ő ezt az érzelmi állapotot meg szeretné szüntetni. Nem volt célja, hogy ő életben maradjon, hiszen ez nem is volt garantálható. Az, hogy életben maradt, az csak azt az állapotot hozta létre, amelyben neki a felelősséget fel kell vállalnia az életében, és a következetességnek megfelelően ezeket a folyamatokat a helyre kell raknia. Szóval, ha valakit érdekel, akkor egy érzelmi padhelyzetbe volt belehelyezve McKenzie Cyrilla, ebben az érzelmi padhelyzetben, amelyben nem látott más kiutat,
hozott egy érzelmi döntéshozatalt, a viselkedési mintájától függően, amiket eddig tapasztalt az életében, azzal próbálta önérvényesíteni magát. Hogy most ez kinek a hibája, a szüleié, a környezeté, vagy amiben eddig élt, vagy az ő érzelmi folyamataié, azt ítélje meg a társadalom, hiszen nekik kell együtt élni a döntéseikkel, nekik kell együtt élni ezekkel a retorziókkal, és nekik kell ezeket a folyamatokat ugye megfelelően alátámasztani. Amit maga az asztrológia lehet és ki tud mondani, hogy a dinamikus személyiségmodell tekintetében, az 1-es, 2-es, 3-as, 4-es halmaz tekintetében, az érzelmi tengely True Lilith értékében, valóban egy létrehozó struktúrában az érzelmi biztonság kialakítása volt a cél, azonban a környezet tekintetében nem voltak olyan következetes, struktúrát, rendszerező emberek, akihez tudott volna kapcsolódni Mackenzie Cyrilla, amely alapján ugye az érzelmi biztonságát el tudta volna érni. Ha lettek volna olyan emberek, akik valóban struktúrát adnak, valóban határokat adnak, valóban egy megfelelő keretrendszert adnak, akkor az érzelmi biztonságát létre tudta volna hozni, és ez alapján nem került volna bele ebbe a helyzetbe. Azonban nem ezt láttuk, nem ezt az állapotot, amelyben ő érzelmileg, érzelmi biztonságában a környezet számára megfelelően tudja képviselni magát. Ezen gondolkodjon el a társadalom, gondolkodjanak el az emberek, hogy miért van az, hogy az, aki érzelmileg egy gondoskodó személyként szeretne megnyilvánulni, miért nem tud megnyilvánulni, hiszen minden vágytörekvése, minden viselkedési mintája, még ha védekező is, még ha bántalmazó is, ennek az irányba indult. Az ő célja valóban egy érzelmi biztonságot létrehozó folyamat, amelyben az érzelmek ki vannak mutatva. Ezt kell meglátni, és ezt kellene meglátnia az embereknek, hogy az én környezet nagyon szoros kölcsönhatásban van, és hogyha a személy magát az érzelmi szükségletét elveszti, ha az érzelmi szükségleteiben nem tud megnyilvánulni, keres magának egy olyan utat, ahol létre fogja tudni hozni ezeket az állapotokat. Nem azért, mert gonosz szeretne lenni, hanem mert az életében, ha a folyamatait, az érzelmi szükségleteit nem kapja meg, ha önmagát nem tudja érvényesíteni, akkor igazából nem tud a közösségnek a részévé válni. És hogyha nem tud a közösségnek a részévé válni, akkor igazából magának a létezésének a folyamata semmisül meg. Ez az, amit szerettem volna bemutatni nektek, hogy jelenleg most csak a büntető eljárásokban lehet a 2-est, illetve a 3-as halmazú viselkedési mintákat feltárni, illetve meglátni, azonban ezek valóban léteznek és látszódnak. Így ez alapján úgy gondolom, hogy eljutottam arra a pontra, hogy Cyrilla Mackenzie alapján fogom bebizonyítani a dinamikus személyiségmodellnek ugye a meglétét. Maga a dokumentumfilm, illetve a bíróság is bemutatja ezeknek a viselkedési mintáknak ugye a meglétét, és magának a 1-es halmaz és a 3-as halmaz közötti iszonyat nagy különbséget bemutatja, így úgy gondolom, hogy ezek a folyamatok egyre jobban láthatóvá tehetők, egyre jobban felhívhatók az emberek figyelme erre, hogy egy egészséges ember esetében is a 4 halmaz az valóban ott van, hogy ő abban az állapotban, a szabad akaratának döntésében mit hoz létre, és mit választ, az tényleg az ösztönös tudatos viselkedési mintájának
tudatnak tekintetében alakul ki, bárki tud tudatosan dönteni egy bántalmazó környezetben is, ha bár nem elvárható tőle, és bárki tud egy adó környezetben bántalmazóan megnyilvánulni. Jó, tehát, hogy nem ez fogja eldönteni egy személy esetében, hogy ő most rossz vagy jó, hanem az aktuális dinamikai helyzetben írható le, hogy abban az aktuális dinamikai helyzetben hogyan döntött. Jó, tehát, hogy ez folyamatosan változik, és ezt kell meglátni egyébként maguknak a pszichológusoknak is, hogy egy helyzetben, egy aktuális, például bántalmazó állapotban, és a Rorschach-teszt egyébként egy ilyen állapot, amelyben be akarják az embert szorítani az ő tudattalan viselkedési mintáiban, és rá akarnak húzni ugye egy olyan mintát, ami egy aktuális idő pillanatban érvényes csak rá, az még nem jelenti azt, hogy egész életében úgy is fog viselkedni. Az aktuális dinamikai helyzetben fog eldőlni, hogy tudatosan, vagy pedig ösztönösen fog cselekedni. Természetesen van egy valószínűségi ráta, hogyha az eddigi életében ezeket a mintákat alkalmazta, bántalmazó adóstruktúrában, vagy bármely helyzetben, akkor hogyan fog megnyilvánulni a jövőben is, de ez nem 100%-osan kimondható. Köszönöm szépen a figyelmedet, hogy meghallgattad a videót, hogyha hasznosnak találod, akkor kérlek támogass egy feliratkozással, kommentálj a videó alatt, hogy minél több emberhez eljusson, és igyekszem ugye a továbbiakban is folytatni ugye ezeket a bizonyító folyamatokat, habár ezzel én úgy gondolom, hogy a dinamikus személyiségmodellel is, hogy már validálási fázisba került, és megírtam magát a tudományos összefoglalóját, én ezt már így valamennyire lezártnak tekintem. Továbbiakban is lesznek videók, hogy bemutassam ezeket a folyamatokat, hogy beszéljek arról, hogy igenis van tudatos és ösztönös viselkedési minta, hogy igenis léteznek ezek a folyamatok, de több mindent már nem nagyon szeretnék bebizonyítani, hiszen, mint mondtam, tanulmányaimat szeretném más irányba indítani, és a testi oldalról is megvizsgálni ezeket a folyamatokat, hogy amelyek ugye mentálisan láthatóak, azoknak mik a fizikai megnyilvánulása, illetve epigenetikusan, táplálkozással hogyan tudjuk a mentális egészségünket támogatni, és hogyan tudjuk az életünket, az életminőségünket megfelelően fenntartani, és az érzelmi és fizikai vonalat hogyan lehet egyensúlyban, vagy egymást kiegészítve létrehozni. Úgyhogy én a továbbiakban is szorgosan igyekszek tanulni, és megfelelni azoknak az oktatási elvárásoknak, amik itt Magyarországon kritériumként meg vannak határozva. Én igyekszem ezeknek megfelelni, és bízom benne, hogy sikerül elindulni egy olyan irányvonalba is, amely lehetővé teszi azt, hogy tudományosan mind az asztrológia irányvonala, mind pedig ugye már bebizonyított epigenetikus táplálkozás is részesévé váljon az én folyamataimnak, és tudjak hivatkozni ezekre az állapotokra, és fel tudjam hozni a videókban, és lássuk azt, hogy szerencsére vannak olyan eszközeink, amellyel epigenetikusan nem csak a életünket, a testünket tudjuk befolyásolni, a genetikai hátterünket tudjuk befolyásolni, de bizony mentális egészséget is tudunk létrehozni, ha tudjuk azt, hogy az érzelmi folyamataink milyen ciklus folyamatokban működik, milyen ciklus folyamatokhoz kell tartanunk magunkat, illetve fizikálisan hogyan tudjuk fenntartani ezeknek az egészséges működését, és mivel egy közösségnek szeretnénk a részesei lenni,
így hogyan fogjuk tudni ezeket az állapotokat szintén fenntartani, prevencióval megelőzni, és itt nagyon fontos szerepe van a prevenciónak, mert hogyha az emberek tisztában vannak azokkal az folyamatokkal, amelyek ilyenkor történnek, és ha még nem is tudják, hogy az ő esetükben hogyan működik, de valamennyire látják azt, hogy van más út is, mint amit ők abban az állapotban látnak, akkor változások indulhatnak el, és ez lehet egy cél, hogy lássák az emberek, hogy van más döntési lehetőség is, amiben benne vannak, az nem egy kialakult állapot, az nem megváltoztathatatlan folyamat, ez csak egy aktuális állapot, amelyben, hogyha felfogják azt, hogy egy érzelmi döntéshozatalban vannak, akkor milyen más lehetőségeik is vannak, amelyek a tudatos döntésükben változtathatnak a környezeten, és változtathatnak a saját megéléseiken is. Köszönöm szépen a figyelmedet, majd találkozunk egy másik alkalommal is. Sziasztok!